Fontos mérföldkő volt szeptember vége a Paks 2 projekt szempontjából. A fővállalkozó Rosatom az október 2-ai határidő előtt átadta a műszaki terveket. Alekszej Lihacsov vezérigazgató elmondta, most az engedélyezési dokumentáció összeállításán dolgoznak, amihez még több tervezőt vezényelnek Paksra. Ebben az évben egy nagyon fontos kulcseseményt teljesítettünk, szeptember 30-án átadtuk a megrendelőnek a műszaki tervet. Ez lehetőséget biztosít számunkra, hogy a következő lépéshez is hozzáfogjunk, az engedélyezési anyag összeállításához. Ez a munka zajlik a terveknek megfelelően. Jelen pillanatban körülbelül 400 engedélyt már beszereztünk, köztük a környezetvédelmi engedélyt, illetve az építési, szerelési, bázisépítésre vonatkozó engedélyeket. A következő feladat márciusban átadni a megrendelőnek a teljes engedélyezési dokumentációt, és együttműködni abban, hogy a jövő év június hónapja folyamán a megrendelő át tudja adni a hatóság számára ezt az engedélyezési anyagot. Mindent megteszünk annak érdekében, hogy a szerződéses határidőn belül kerüljön elvégzésre a munka. Több tíz tervező érkezik már a jövő héten ide, hogy a Rosatom csapatát erősítse Pakson. Süli János közölte, hogy az orosz fővállalkozó által átadott anyagokat a Paks 2 projekt szakemberei ellenőrzik, ezt követően kerülnek a tervek a hatósághoz, az Országos Atomenergia Hivatalhoz, illetve az általa felkért nemzetközi szakértőkhöz. Ez még rengeteg munka van, nem véletlenül mondta Lihacsov úr, hogy nagy erőket kell még koncentrálni. A műszaki tervek alapján kell bizonyítani azt, hogy az erőmű minden követelménynek, ami nukleáris biztonsági szabályzatban rögzítve van, meg fog felelni. Ez egy harmadik generációs plusz védelmi rendszerekkel kiegészített Fukushima-álló blokk lesz. Olyan blokk, ami a környezet, a telephelyen kívüli hatása semmilyen üzemzavaró esetben se fordulhat elő. Ezt nekünk bizonyítani kell majd a beadványba, és azt gondoljuk, hogy a hatóság pedig a rendelkezésre álló idő alatt el tudja bírálni, és olyan minőségben szeretnénk beadni a dokumentációt, hogy a rendelkezésre álló 15 hónap elengedő legyen neki, hogy ezt a munkát elvégezze. Süli János beszélt arról is, hogy a Paks 2 projekt már egy nemzetközi nagy beruházás számos résztvevővel. Fontos mérföldkő az is, hogy az irányítási technikai rendszerekkel kapcsolatos tender is lezárult, hogy ebben a Siemens Framatom nyert. Korábban beszámoltunk, hogy a Turbina szigetet azt megnyerte a GE és az Alstom közös vállalat. Ez azért fontos, mert tulajdonképpen akkor azt tudjuk rögzíteni, hogy ez a világ élvonalába tartozó nemzetközi kooperációba épülő blokk, orosz primerkör, szekunderkör, nyugati irányítástechnikai, Siemens Framatom, tehát azt gondoljuk, hogy ez egy megint olyan megbízható 60 évre működőképes blokkot fogunk építeni, amiben a nemzetközi kooperáció is megvalósul. A miniszter újságírói kérdésre leszögezte, Magyarország az új atomerőművi blokkok nélkül nem tudná teljesíteni klímavédelmi célkitűzéseit. Paks 2 évente 17 millió tonna széndioxid kibocsátását teszi elkerülhetővé, ami jóval több, mint a teljes magyar közlekedési szektor 12 millió tonnás széndioxid kibocsátása. Süli János úgy értékelte, hogy egyre hatékonyabb az együttműködés az orosz partnerrel, és hozzátette, meggyőződése, hogy a fővállalkozó maradéktalanul eleget fog tenni a magyar és az uniós nukleáris szabályozás által támasztott szigorú követelményeknek.